Arra kérném a kerekasztal résztvevőit, Földes Györgyöt, Gyurgyák Jánost és Schmidt Máriát, hogy vonuljanak ki, és beszélgessenek Miklóssy László vitavezetésével arról, hogy van-e jobboldali és baloldali történelem Magyarországon. Hallhattunk itt ma már több előadást, ami arról szólt, hogy közös történelmünk van, és vagy külön történelmünk van. Úgy is kihegyezhetném a kérdést, hogy közös múlt, külön történelem? A meghívóban úgy fogalmaztunk, hogy van jobb és baloldali történelem Magyarországon? Ki szeretné kezdeni a választ? Hú, ez... Mário, ilyenkor a gyerekek jobbak nálam, tehát évfolyamtól függően, kezdje a hölgy. Segít nektek. Máriát, mint hölgyet kérdezem, hogy adom. Földes György. Jó napot kívánok, szeretettel köszöntök mindenkit. Megtiszteltetés, hogy itt lehetek, és itt lehetünk. Szerintem mindannyian így gondoljuk, hiszen a történelem tanárok nem egyszerűen nemzet napszámosai, hanem sokkal többek ennél, különösen a mai helyzetben. A véleményem az, hogy baloldali és jobboldali történetírás nincs. Vannak baloldali és jobboldali történészek. Azt is mondhatnám, hogy Magyarországon a szokásban van, hogy a szekértáborok logikájának megfelelően, hogy beazonosíthatóak legyenek a kollégák, ezért elneveznek embereket, illetve jelző szerkezetekkel látnak el, baloldaliaknak nevezik őket, vagy jobboldaliaknak. Magam pozícióját szeretném világosra tenni, én, mint értelmiségi, vagy mint politizáló ember egyértelműen baloldalinak vallom magamat, ugyanakkor azt gondolom, hogy a történészként pedig ezt elutasítanám. De hogy mégis a kérdésnek a másik oldaláról is beszélni tudnék arról, hogy milyennek a valóság alapja azon túl, hogy vannak szekértáborok az országban. Szerintem arról érdemes beszélni, hogy különböző történészek mégiscsak hogy hasonulnak, hogy viszonyulnak egy kurzushoz. Ma Magyarországon egy nagyon határozott emlékezett politikai kurzus van, mondhatjuk, hogy először talán 1989 után, hogy az előző időkről ne beszéljünk. Itt van egy vízválasztó valahol, hogy vannak, akik kurzus írnak, és a kurzushoz szolgálnak, és vannak, akik pedig nem. Ha meg akarjuk nézni ezen túl a valóságtartalmát ennek a kijelentésnek, akkor érdemes azzal foglalkozni, hogy különböző történészek úgymond milyen paradigmák mellett, és ehhez ragaszkodva írják le a történelmet. Jelesül mondjuk a magyar történelmet. Tehát mondjuk például, hogy leegyszerűsítsem, az úgynevezett baloldali történészek, hogy magunkon kezdjük, mondom, bár ezt a meghatározást magam részére nem tartom használhatónak, hajlamosak arra, hogy a modernizációs paradigmát, a világrendszer elméletet, egyáltalán a társadalom fejlődés elméletét tekintsék magyarázó elvnek a történelemben, és ennek megfelelően próbálják leírni például egy nemzettörténetét. Úgymond a jobboldali történészek hajlamosak arra, hogy a totalitárius paradigma alapján írják le a közelmúlt történetét, különösen természetesen az 1944 és a 89 közötti korszakot. Akik ebből ki akarnak maradni, ne nevezzük őket semlegesnek, mondjuk így a posztmodern történetírói áramlatot, vagy a antropológiait, mert nem foglalkozik ilyen nagy kérdésekkel, hanem föltárja azt, hogy valójában ezek a politikák, ezek a gazdasági rendszerek milyen nyomot hagytak az emberi életen, az emberi emlékezeten, és így akkor el vagyunk egymással. Én szerintem az alapvető kérdés itt tehát ebből a szempontból nem az, hogy van-e baloldali, jobboldali történetírás, hanem az, hogy a történészek vállalnak-e közvetlen politikai szerepet, akarnak-e valaki közvetlenül segíteni valakit a tevékenységükkel, vagyis politikai hasznot okozni valakiknek, és akarnak-e politikai kárt okozni valakinek. Ha önök elővesznek egy történeti munkát,
akkor azt javaslom, hogy ezt nézzék meg. Mert aki átérződik, hogy valamelyik politikai áramlatot segíteni akarja, és valamelyik másikat pedig háttérbe akarja szorítani, akkor ott már működik ez a logika. Természetesen, ha valakiről tudják úgymond, hogy baloldali vagy jobboldali, akkor nagyon könnyű felfedezni ennek a valóságtartalmát. Én szerintem meg kell nézni a műveket, hogy megfelelnek-e a szakma mai szabályainak, protokolljainak, kérdésfelvetéseinek, és így tovább, és ezen az úton érdemes haladni. Köszönöm szépen. Van-e jobboldali és baloldali történelem vagy történetírás Magyarországon? Mária? Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit, én is köszönöm szépen a meghívást. Hát, szerintem van baloldali történetírás, van jobboldali történetírás, de ami fontos, hogy jó történésze, aki írja a munkákat. Mert a jó történész írja a munkákat, és jók a munkák, akkor azt érdemes kézbe venni. Ha meg nem jók, akkor meg úgyis felejtős az egész. Számomra az a baloldali történész, aki hisz abban, hogy a történelemnek van valami végső célja, egy fejlődés, ami kimutatható, aki mindig az aktuál politikai trendeket kéri számon a múlton, aki nem képes a múltnak a saját törvényszerűségei szerint végig gondolni azokat a dilemákat, amelyek előtt egy politikus egy adott időszakban állt, a korban megnézni, hogy mikor mit csinált, és megpróbál valamilyen 21. századi igényszintnek megfeleltetni valakit mondjuk 1920-ból. De az ilyen most mindegy, hogy jobb oldali vagy bal, az ilyen nem jó történész az az igazság, és nem nagyon érdemes róla beszélni. Az, hogy egy történész kurzust szolgál-e vagy nem szolgál, minden történész szolgálja azt a kort, amiben van, azokat a politikai irányzatokat, és ha nem is akarja közvetlenül, úgyis felhasználják, ha jó az, amit ír. Azon kívül a legnagyobb történészek általában részt vettek időről időre politikában is, és elmentek közvetlenül megnézni, hogy is csinálják azt. Ez is egy ilyen baloldali mitosz nálunk, ami a politikát alacsonyabb rendűnek tekinti, mint a nem tudom milyen értelmiségi létet, és ez antidemokratikus is egyben. Tehát azt gondolom, hogy a lényeg az, hogy megpróbáljuk megérteni azt a kort, amit ábrázolni tudunk, vagy akarunk, megismerjük azokat a kihívásokat, amelyek előtt azok a politikai szereplők álltak, és azt megpróbáljuk azon belül elemezni, és bemutatni azt, hogy milyen helyzetekben mire kellett reagálniuk. És ezen kívül természetesen nem lehet más egy történelmi munka, amit valaki elkészít, csak az, ahogy a világról gondolkodik, mert azt a világnézetet, azt az értékrendet fogja az írásaiban is megjeleníteni. Tehát aki magáról azt állítja, hogy független meg objektív, szerintem annak a könyvét nem kell elolvasni, mert az át akar minket verni. Köszönöm szépen. A Laci barátom nyilván engem azért hívott meg, hogy majd itt önök hallják a tézist meg az antitézist, én meg a szintézist elmondjam. Hát ezt ne várják tőlem, mert egyrészt ebben nem hiszek, másrészt pedig meghaladná a képességeimet. Szerintem már itt is, ahogy felvetődött meg az írásos anyagokban is, két külön kérdés van, és itt is egy kicsit tapasztaltam egy kis kavart. Szerintem a két kérdés az a következő, hogy van-e jobboldali vagy baloldali történelem? Ez egy egészen más kérdés, mint hogy van-e jobboldali vagy baloldali történetírás. A másodikra, hogyha ezt a legelső humoromat, ami úgy látom, hogy nem nagyon jött be, tovább fokozzam, azt mondanám, hogy nincs jobboldali Magyarországon, nincs jobboldali meg baloldali történetírás, de igény az lenne rá. De a tréfát, ezt a rossz tréfát ismét
félretéve, én az első kérdésre azt válaszolnám, hogy nem, nincs ilyen, tehát nincs jobboldali és baloldali történelem. A másodikra meg azt mondanám, hogy per definíció nem van. De itt rögtön kell néhány megszorító megjegyzést tennem. Az egyik megszorító megjegyzésem az lenne, hogy a baloldal és a jobboldal kifejezés az egy klasszikusan 19.-20. századi elképzelés, amely a 20. század végére már nagyon töredezett, legalábbis a szélei nagyon töredezettek, nyilván a néppártokkal meg a néppárti ideológiákkal születésével összefüggésben. Másrészt pedig, hogy Magyarországon mi baloldalról és jobboldalról beszélünk, az meg egy óriási mítosz. Én azt gondolom, hogy Magyarországon nincs igazi baloldali politika, sőt értelmiség sincsen, vagy nagyon szűk. Jobboldali se nagyon, legalábbis én, ahogy az angol szász értelemben a jobboldalit értem. Tehát én tulajdonképpen ezzel itt most eljátszadozhatnék, hogy ez most hogy van meg, hogy nincsen. Szerintem a baloldalt az alapvetően egy neoliberális gondolat, uralta és uralja mind a mai napig, nem pedig egy baloldali gondolat, hogy én is idézőjelben használjam ezek. A jobboldali az meg valami félbalos, populista elképzelés, amit nehéz lenne nekem meghatározni, és mivel nehéz lenne, ezért nem is megyek bele. Én egy más megközelítést javaslok, ami talán egy kicsit el is viszi a vitát, de talán egy kicsit jobban megvilágítja. Lehet, hogy csak magam számára. Én egy tanulmányt olvastam egy nagyon nagyszerű történész tollából, úgy hívtak, hogy Engel Pál, és neki megjelent a 2000-ben egy írása, talán most már a gyűjteményes kötetében is megjelent. A Pali arról értekezett, hogy tulajdonképpen szét kéne választani a történetkutatót, meg a történetírót. Na most ez szerintem egy nagyon zseniális elképzelés, mind a kettőnek más-más céljai vannak, és más-más következik abból, amit ők gondolnak. Most én ezt kicsit tovább fejlesztettem, és sajnos már nem tudom megvitatni a Palival, nyilván ő azt mondaná, hogy ilyen irányú továbbfejlesztése nem lehetséges. De én azt gondolom, hogy én típusokba tudom gondolkodni, nevezzük ezt mind ilyen Max Weber-i ideál típusokba. Van egy történetíró, van egy az én szememben természetesen egy történész, egy történetkutató, van egy ismeretterjesztő történész, nevezzük ismeretterjesztőnek, van egy politikus, azt hiszem senkit nem hagytam ki. Most én azt gondolom, hogy ez nem hierarchia, nem ebben a hierarchiában gondolkodom, ahogy itt most fölvázoltam, bár ezt sugallnám, hanem ez, ja és van a történelemtanár, elnézést. Ezt hagytam ki. Baromi jó, hogy én itt vagyok. Tehát a történészek között lennék, akkor biztos azt hagytam volna. Elnézést, történet. Na most én nem gondolom azt, hogy ez egy hierarchikus sor, hanem ezeket én, és természetesen azt tudni kell, hogy a Max Weber ideál típusban ugye nincsenek tiszta formák, mi magunk is keverjük ezeket. Mindjárt teszek erre egy zárójeles megjegyzést, és akkor utána átadom a mikrofont, és ezzel én ki is lőtem. Szóval, hogy de ezt szeretném elmondani. Tehát nem hierarchikusan gondolkodom, más-más a funkciója. Tehát én azt gondolom, hogy ezeknek mindenkinek joga van a történelemről gondolkodni, írni, mivel is tudnánk egyébként meg, csak a politikus másként közelít, mint egy történetkutató,
vagy pláne másként, mint egy történetíró, és ezt a logikát kell megszerezni. Nagy élvezettel szoktam azt csinálni, hogy olvasok valamilyen szöveget, és akkor x-elem, hogy ezek közül az illető szerző mit-mit variál. Na most mielőtt még azt gondolnák, hogy én milyen nagy eszű vagyok, és én magam nem üzöm, 2 nappal ezelőtt, vagy 3 nappal ezelőtt a Bethlen konferencián én magam is ezt tettem, mert hogy a Bethlen kabinetfőnöke Sebes írt egy iszonyatosan szar életrajzot, és viszont voltak benne nagyon jó gondolatok, és volt egy olyan gondolat, hogy hosszasan ír arról, hogy a Bethlen találkozott a Dulcevel, és a Dulce megpróbálta őt arról meggyőzni, hogy a munka alapú társadalmat kell felépíteni, mert ezt a dekadens, jöttek a jelzők Európával szembe. Most nekem ez nagyon megtetszett, és nyilván becsempésztem az előadásomba, meg eléggé el nem ítélhető módon, mert egyébként hülyeségnek tartom ezt az egész munkaalapú társadalmat, ellene mond mindennek, amit én legalábbis a modern gazdaságról elméletileg és tapasztalatból tudok, tehát nem tudtam megállni. Na most oda én rögtön tettem volna egy X-et, hogy ez egy ilyen, hogy is mondjam, csak aktualizáló kiszólás. Na most, amit mondani akarok, és ezzel befejeztem, hogy nem lehet, tehát bármennyire is szeretnénk, egy történetkutató, például, hogyha archontológiát csinál, azt lehet objektív módon csinálni. Abban az értelemben, hogy a rendelkezésünkre álló forrásokból ki lehet hozni egy dolgot. Mondok megint visszatérve a Bethlen például. Egy politikus mondhatja azt, hogy az tény, hogy 46-ban Bethlen meghalt, és nem az oroszok ölték meg. Ez a mostani forrás anyag alapján elég egyértelműnek tűnik. Tehát egy politikus mondhatja azt, hogy mint ahogy egyesek mondták, hogy igen, Moszkvába hurcolták, és ott meghalt, de más politikusok meg nem mondhatják azt, hogy az oroszok meggyilkolták, mert az ugye ellene mondta a tényeknek. Tehát van egy szűk mesdje, ami között a történetíró is, a politikus, az ismeretterjesztő is, meg sajnos önök is, mint történelemtanárok, járhatnak. Van valami behatárolja az egész, de maga a történelem, és itt visszatérek a kiinduló pontomhoz, az egy olyan tenger, amit ilyen kis kanállal próbálunk kimerni. Nem is lehet másként kimerni, csak a saját előítéleteink, ítéleteink, vagy kvázi ítéleteink, értékeink szerint. Tehát ezért szükségszerű az, hogy ezekben a történet kutatót, tehát a tényekre, a tényeket feltáró történet kutatót kívül ezeknek valamiféle érték, cél és módszer szerinti megoszlása történjen. Pont. Köszönöm szépen. Most mindenképpen megkérdezem, aztán remélem, hogy nem kell mindenkör után, mert akkor én felírtam egy csomó jó kérdést, és akkor kevésre jutna idő, ha mindegyik után megkérdezném, de most muszáj megkérdeznem, hogy ilyen egymondatos reflexióval szeretne bárki élni. Én a Jánossal, azért hoztam ide, a Jánosnak a szövegével szeretnék reflektálni erre, mert számomra ennél döbbenetesebb mondatot én az utóbbi időben nem olvastam Magyarországon, Bethlen konferencia. Sokan úgy gondoltuk, hogy mi már úgy halunk meg, hogy a Romsics vázolta Bethlen kép, valamint a Horthy rendszerrel kapcsolatos Romsics paradigma mozdíthatatlan marad. Tehát számomra ez a par excellence lehetetlenség. Miért maradna mozdíthatatlan? Miért pont ez? Nem az a feladata a történésznek és a történtudománynak, hogy újra és újra megvizsgálja, új és új kérdéseket tegyen fel. Most nem mintha tudnám, hogy mit jelent az a Romsics paradigma, meg milyen az ő általa vázolt Bethlen kép, de ez érdektelen is ebből a szempontból. Maga az a felvetés, hogy valaminek mozdíthatatlannak kell maradnia, na ez a par excellence baloldali történetírás, akik kitalálták, hogy működik a történelem, és akkor ez így megmarad, és akkor jön az osztályharc, és akkor jön a nem tudom micsoda, és akkor nem mozdul a történelem, és akkor mindenkinek ebbe a sémába kell gondolkodnia. Én meg azt gondolom, hogy a történész
nek az a feladata, hogy miután közpénzből fizetik, ezért a közt szolgálja, és a közt azzal tudja szolgálni, hogyha a korban felmerül, minden egyes kérdést a kor tudás szintének megfelelően, és annak a felvetésnek megfelelően, ami éppen aktuálisnak látszik, megpróbál válaszokat keresni a múltba, megpróbálja megnézni, hogy a múltba ezek hogy történtek. És miután mindig újabb és újabb információk jönnek, lehet, hogy 4 év múlva találunk egy olyan dokumentumot, amiben ki fog derülni, hogy Bethlen István ugyan Moszkvában halt meg, de azért halt meg, mert nem kapta meg a megfelelő orvosi ellátást. Például, mert a KGB nem engedte neki, ezt csak most így éppen kitalációképpen mondom, de nem lehet tudni. Tehát nincsenek lezárva a dolgok. Egyetlen egy kérdés nincs lezárva, újra lehet gondolni mindig mindent, sőt újra is kell gondolni. Köszönöm szépen, Földes György. Hát most 2 fontos harcot kell folytatnom, mert ideig egyszerűbb lett volna. Kezdem itt a végén. Ez a gondolkodás, amit most a Marcsi elmondott, az azt jelenti, hogy a történettudomány eredményeit bármikor félre lehet tenni, és nyitva lehet tartani olyan kérdéseket, amelyeket igenis a tudomány már megoldott. Én pedig szerintem vannak olyan kérdések, amelyeket megoldott, és csak akkor indik túllépni rajtuk, hogyha jobb megoldást kínáltuk. Én meg tudom érteni, hogyha Horthy Miklós nem lehet úgy lenyomni a magyar társam torkán, mint ahogy szeretnék a mai kurzusban ezt megtenni, és ezért átállnak Bethlen Istvánra, mert őt viszont talán jobban le lehet nyomni ennek a kurzusnak, és ezt van, aki ezt kiszolgál, és van, aki ezzel azt mondja, hogy köszönjük szépen, ezt nem kéri, sem azt mondja, hogy igenis Romcsics Ignácnak van igaza, akkor ezt tudományosan kell meghaladni, és nem pedig azt mondani, hogy van jogunk újra kérdezni. Ez olyan, mint hogy mindig újra lehet vizsgálni, hogy József Attila ment a vonatnak, vagy a vonat ment József Attilának. De valójában a tudomány mégiscsak erről a dologról tud valamit. Másik Marcsi, igen érdekesen hallgatlak téged, itt ülsz velem szemben, akiről tudod azt, hogy én az a baloldali értelmiségi vagyok, aki nem nézi le a politikát, hiszen végig politizáltam az életemet idáig, és vállaltam egy pártnak a vezető tisztségét, és ezt simán elmered itt úgy mondani, mint hogy én ebből kiesnék, akkor még talán baloldali értelmiséginek se vagyok jó, mert hogy hiszen én vállaltam, és mindig is vállalom egyfajta politikai elkötelezést. De engedjék meg nekem, hogy éppen azért, mert hogy én többfajta szerepet játszom így úgy, a minőségéről nem szeretnék mesélni a különböző szerepekről, hogy pontosan arról szól, az ember van-e valamilyen reflektív viszonyban azzal, amit csinál, és tudja, hogy mikor beszél történészként, mikor beszél politikusként, mikor úgymond haladó vagy nem haladó értelmiségiként, és el tudja választani magától ezeket a szerepeket. Én nagyon annak a híve vagyok, hogy az emberek minél teljesebb szerepet játszanak, hogy mondjuk a pedagógusok fölemeltessenek újra a magyar középosztályba, és ne pedig azon kívül és az alatt legyenek, és minden olyan programot tudok támogatni, amely ezt elősegíti. De mégiscsak az a célszerű, ha megbecsüljük azt a tudományt, amit idáig műveltünk, és elismerjük az eredményeit. És természetesen túl lehet rajta lépni, de nem mindig az aktuális igények szerint kellene ezt megtenni, hanem akkor, hogy tényleg van új kérdésünk. Az pedig az a kérdés, hogy Bethlen valami jobban lenyomható-e a magyar társam torkán egy jobboldali nemzeti középosztályépítési program jegyében, mint a Horthy, az nem egy tudományos kérdés, az egy politikai, oldjátok meg, Marcsika. Bocsánat, muszáj megszólalnom, miközben rettenetesen élvezem a beszélgetést. Bízom benne, hogy ezzel nem vagyok egyedül, ahogy a közönséggel szembefordulok, bizonyos is vagyok benne, de azért moderátorként természetesen el kell mondanom, amit mindnyájan tudunk, hogy itt nyilván nem egyes emberek, magánszemélyek, hogy mondjam, megnyilvánulásairól beszélgetünk, hanem felfogásokról, történész szerepekről, mi a történész dolga, ha tetszik, és van-e kétféle történelem, ugye ebből indultunk ki. A másik, az csupán egy értelmező kérdés ahhoz, amit Mária említett, és utána természetesen János reagálni kíván, akkor övé a szó, hogy a történész feladata az egy ilyen kis félmondathoz kötődve abból adódik, hogy ki fizeti a révészt, hogy ki a munkáltatója, vagy a szakmai étoszból. Tehát csak egy félmondatára utalok Máriának, mert ez nyilván egy-egy szóval reagálható, és ezután a kör után ilyen egymondatos
válaszokat, olyan kérdéseket fogok föltenni, mert szerintem egy mondattal lehet válaszolni, hogy pörögjünk. Először János, Mária nem tudom, kíván erre reagálni, illetve János. János. Én elhasználtam az időmet, mint ilyen jó politikusi tévévitában, hogy szívesen átadom a... Nem, mint hogyha nem lenne mondandóm ahhoz is. A Romsics paradigma állati egyszerű. Nem írtak olyan, amit Magyarországon egyébként elszoktak felejteni, mint értelmiségi teljesítő, hogy minden fontos, csak az nem. Nem írtak sem előtte, sem az elmúlt 20 évben jobb életrajzot. Nosza rajta, itt a pálya, írjatok jobbat. Ezt értettem paradigma, Romsics-féle paradigma. A mozdíthatatlanhoz meg az én szövegeimbe az angol, mivel ugye volt szerencsém ott, szerencsém vagy szerencsétlenség ott képzelni, nagyon szeretem az understatementeket, de azt észreveszem, hogy a magyar közönség ez abszolút nem érti ezt. Nevezd a publicisztikus, én arra utaltam ezzel az egy mondattal, egy ilyen angolos understatementtel, amire a mondandó mostani első felébe utaltam, nevezetesen, hogy az a kép, az, amit a Romsics akkor felvázolt, a Betlen ügyében nem mozdult meg mind a mai napig. Nagyon egyszerű, elolvastam mindent, amit a Romsics, beleértve a recenzióikat is, amit azóta, ez volt ugye 89-ben írta a Nácia könyvét, 89 és 2013 között eltelt az én számításaim szerint ugye 24 év. 24 év alatt senki semmit ehhez a kérdéshez lényegében nem tett hozzá. Egy lábjegyzetben összefoglaltam, hogy ki írt még erről valamit, azokban semmi alapvetően új dolgot nem vettem. Betlennel kapcsolatban, tehát most nem beszélek a korszak most csak Betlen megítéléshez. Ami pedig azt a Gyurinak a hozzászólását illeti, erre utaltam a politikusi megközelítésre. Én is teljesen döbbenten vettem észre, hogy mondjuk ez a rezsim, ez mondjuk mindenkivel megpróbálkozott, csak éppen Betlennel nem. Tehát nekem pont fordított a problémám, hogy túl későn próbálkoztak meg. Egészen más lett volna a helyzet, hogyha nem próbálkoznak itt Telekivel, meg aztán Vasalberttel, meg taxiba szállított hanvakkal, meg nem tudom én micsoda, hogy kiállnak, és akkor azt mondják, hogy Betlen, mert a Betlen az én szerintem abszolút mértékben vállalható. Én legalábbis a 20. században nem tudok nagyobb magyar államférfit megvitatni. Pritzpalival vitába állok még az e-mailbe, hogy szerinte volt még egy, akit Kádár Jánosnak hívtak egyébként. Komoly történészi vitákat folytatok vele, de nekem most ez a véleményem. A mozdíthatatlant megvedd egy publicisztikus kiszólásnak. Mária, szeretne? Tehát a mondatban benne van a Horthy korszak is, nem csak a Betlen, és hogy mozdíthatatlan. Tehát azt gondolom, hogy nem mozdíthatatlan. A Betlen sem mozdíthatatlan, a Horthy korszak sem mozdíthatatlan. Nagyon keveset beszélünk a Horthy korszakról, pedig nagyon fontos. 45 évig egyféleképpen kellett róla gondolkodni, és nagyon sok embernek a fejében csak az a pár mondat van meg benne, és azok a negatív jelzők, amiket vele szemben megtanítottak az általános iskolában, a középiskolában és még az egyetemen is. Szerintem fontos, hogy újra értékeljük a múltunkat, ezen belül különös tekintettel a 20. századot. Igenis új kérdéseket kell feltenni. Nincs olyan, hogy a történelem lezár egy kérdést a tudomány számára. Nem hiszek ebben. A természettudományban, a társadalomtudományban, mindenben, minden kérdés mindig aktuális, és minden kérdést újra meg lehet, minden témát újra meg lehet nyitni. Nincs olyan, hogy azt ma a tudomány feltárta és lezárta, mert akkor már réges-rég az ókori kérdésekről nem írna senki. És azon kívül persze az ember törekszik arra, hogy megpróbálja a különböző szerepeit egymástól távol tartani,
De nem biztos, hogy a befogadó közeg is ezt visszaigazolja. Tehát nem tudom eldönteni, hogyha Brzezinski megszólal, akkor ezt ő most melyik minőségében teszi. Szerintem ezek a minőségek összefonódnak, ahogy a Toynbee-nál is összefonódott, ahogy összefonódott a Kissingernél, és így tovább sorolhatnám az összes többit. Egyetértek egyébként, csak azt mondom, hogy mint az ókori latinok mondták, hic rodus, hic salta, mozdítsd. Ez szerintem ennek a körnek egy jó végszava lehetett. Na most én tényleg azt kérem, hogy próbáljanak a résztvevők egy szóval, maximum egy mondattal válaszolni a következő kérdésre. Elképzelhetőnek tartják-e, hogy egy adott korszak, illetve egy adott személy megítélésében kétféle történelem legyen, kétféle kép. Nem hangsúlyeltolódásról beszélek, hanem például a Horthy korszak értékelése, vagy például a Kádár korszak értékelése, egyes történelmi szereplők értékelése. Tudjuk a sort hosszan folytatni. Lehet-e A verzió és B verzió? Ha tetszik, baloldali, ha tetszik, jobboldali. Rögtön ehhez megjegyzem, nagyon nem tartom személy szerint sem szerencsésnek a bal és jobb kategóriát. Jobb hiány használom, mint ahogy ugye történelem tanárok is bajban vagyunk azzal, hogyha a 45 utáni korszakot kell nevesítenünk, hogy hogy is nevezzük szakmailag pontosan, vagy pedig a közhasznú nyelven, zárójel zárva. A kérdés tehát, kerülhetünk-e olyan helyzetben, hogy egy korszak, vagy egy személy megítélésére két külön narráció, két külön történet, két külön történelem legyen. Ha ne udvariatlan lennék megkérdezni, miről beszélsz? Hát ilyen helyzetben vagyunk. Köszönöm. Természetesen. És ez jó is. Hát most 45 évig mindig csak egy volt. Hát most már végre van kettő, meg három, és majd egy 100-200 év múlva úgyis az egy teljesen más nézőpontból úgyis lesz belőle valami közös. A problémát abban érzem, hogy egyébként egyetértek, hogy eddig egy volt, most meg kettő, de én azt gondolom, hogy ezek nagyon szekértábor szerint. Én azt szeretném, hogyha nagyon-nagyon sok lenne, mint hogyha, mit tudom én, Bolingbrokról bemegyünk a könyvtárba, és ott legalább ötféle megközelítés van. Nagyon jó lenne, hogyha sokféle lenne. Én itt túlzottan erősnek érzem, nem egy történet írói megközelítést, hanem egy politika által generált, vagy inkább, hogy neked is tessék, egy értelmiség által generált szekértábor. Na, mit szólsz ehhez? Ebben nem fogsz belekötni, remélem. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen az igen rövid válaszokat. A következő kérdés, amire szerintem ugyanilyen röviden lehet válaszolni. Elfogadhatónak tartják-e a kerekasztal résztvevői, hogy az iskolákban egy adott értékrend, hangsúlyozom, hogy bármely értékrend, az általános emberi értékeken túlmenőleg, egy adott értékrend, hogy mondjam, kiemelt hangsúlyt kapjon, prioritást kapjon. Máriával kezdjük most, bocsánat. Én szerintem az iskolában a tanár az úr. Tehát ahogy a tanár gondolja, úgy fogja úgy is tanítani, és azt rá kell bízni a tanárra, hogy ő értékrendjének megfelelően, az ő szemléletének megfelelően milyen történelmet fog tanítani. És ha van még egy pár olyan érdeklődő gyereke, akinek esetleg másokat is el lehet mondani, akkor azt megteszi, de egyébként nem lehet tőle mást elvárni. Egyetértek, és ha ez nem így van, akkor küzdjenek ellene. Hát, hogy egy kicsit ne értsünk egyet, mert természetesen a tanárok szabadságával egyetértek, tehát azzal nem szeretnék foglalkozni. Én azt gondolom, hogy ha van nemzet, akkor az egy. És a történésznek, a politikusnak és a tanárnak is úgy kell tudnia megközelíteni a problematikát, hogy amennyiben a nemzeti történelmet foglalkozunk, hogy mint egyként kerüljön leírva. Ez nem azt jelenti, hogy nem sokszínű. Tehát igenis van egy szabály, egy kötelező, hogy nem tehetek meg akármit. Nem tehetem meg, például kitagadom a nemzet történetéből, ha nekem nem tetsző szellemi politikai irányzatokat.
nem tehetem meg, hogy beleírom a Magyarország alaptörvényébe, hogy egy irányzat van, amely a nemzethez közel áll, és kitagadom onnan a baloldali liberális áramlatot, amelynek a 20. század történetében meghatározó jelentőséggel bírt. Tehát azt hiszem, hogy ezen belül, hogy hogyan ítéljük meg minden, de mégiscsak azt hiszem a tanárembernek az iskolában módot kell találni arra, hogy úgy mesélje el a nemzet történetét, hogy abban nem kitagadja a neki tetsző, illetve beemelje csak a neki tetsző irányzatot, és kitagadja onnan a többit. Köszönöm szépen. Szerintem izgalmas muníciót kaptunk csak ezzel a körrel a délutáni szekcióra, ahol majd végig gondolhatjuk, hogy a jelenlegi jogszabályi feltételek között a jelenlegi kerettanterv, adott esetben az alaptörvény nemzeti hitvallásának történelemre vonatkozó részeit is figyelembe véve, miként tudjuk az imént elhangzott szakmai autonómiát érvényesíteni a hétköznapokban, különös tekintettel például majd egy szakfelügyelői látogatásra vagy egyebekre. Ez nyilván a délutánunknak lesz a programja. Valaki szeretne még ez? Én még egy poént azért, hogy mondjak hozzá ehhez a gondolat, mert ez az előző rendszer, ami állítólag teljesen egyszínűen látta a történet, és csak egy, a történészek is csak egyetlen egy olvasathoz igazodtak, és nem voltak különböző történészek különböző véleményen. Mindenki igazodott minden parancshoz, és azt szerint írta a történetet. Ránki Györgyről nem beszélve, aki ez igen közel álltán, ő is csak egy kurzus történész volt. Minden történész az előző rendszerben kurzus történész volt. Jó, meg kéne gondolni, hogy miket beszélünk, de mondjuk egy finomságra hagy hívjam föl a figyelmet, hogy az előző aljas átkos rendszerben volt egy úgynevezett 1956-os decemberi határozat, ami elmondta és meghatározta, hogy hogyan kell nézni 56-ot és hogyan kell nézni a történelmet. De még az, ott sem mentek el odáig, hogy beírják az alkotmányba. Azért csak leszögezünk, hogy egy tankönyv volt kötelezően mindenhol. Nem lehetett másból tanulni. Most majd lehet, hogy lesz, de egyelőre még nem az van. Egyelőre még nem az van. És azon kívül már nem ossuk össze azt a zárt világot, amiben éltünk, ahol a könyvkiadást is cenzúrázták, ahol nem volt internet, nem lehetett megvenni a külföldi kiadványokat. Tehát azért ne csináljunk már úgy, minthogyha az is egy ilyen demokratikus, sokszínű rendszer lett volna, még ha neked esetleg meg is felelt. Igen, azért Gyuri most gondolja, hogy azokban... Most jön be középre. Most teremtődött meg a helyzet. Ha valamikor csak be kell jönnöm a saját helyemre, nem gondolod? Hát ha már ide hívtatok. Szóval, hogy azt akartam mondani azért, nem, csak megüntötte a fülemet ez, amit hát azért a népi írókról egy csomó olyan határozat volt, ami persze nem volt abban az értelemben kötelező, hogy úgy gondolkodott aztán minden történész, de volt egy ilyen leszögezett kvázi párt határozat. Tehát ezeket te is olvastad. Most mondtam, hogy volt, most ezzel még vitatkozom. Jó, csak azt mondtad, hogy jó, akkor nem van egyetért. Köszönöm szépen. Én csak a történeti hűség kedvéért szeretném leszögezni. Hogy a konferenciát rendező történelem tanárok egylete 1989-ben jött létre. Nem előbb, és nem később. Tehát az előző körhöz ennyit szeretnék hozzátenni. A következő kör, ha tetszik, közéleti kör, szeptember 30-án, de májusban a Nagy Imre temetés előtt már teljesen készen állt ugye a programunk. Ez csak a lélektani okok miatt mondom, mert ugye előtte még azért kétesélyesebbnek tűnt akkor még a helyzet, mint a Nagy Imre temetés után. Csak ugye azért nem alapítottuk meg akkor, mert tanárember nem kezd tanév végén fontos dolgot. Zárójel zárva. Tehát visszatérve, egy közéleti kérdés a történész szemével. Október 23-án milyen konkrét témáról tartanának előadást diákoknak? Konkrét téma, konkrét név, konkrét cím. Ki szeretné? Nem kell megtartani, csak tippet kérek. Azért beszéltem ennyit, hogy végig lehessen gondolni. Nem egy könnyű. Hát persze, hogy nem. Azért beszélek ennyit. Én
Én biztos, hogy a szabadságról beszélnék, és a nemzeti függetlenségről, és hogy a magyar történelemben a nemzeti függetlenségnek a visszaszerzése, meg a kivívása, az milyen egy fontos dolog, és kifuttatnám arra, hogy jövőre lesz a 25. évfordulója a 89-nek, és hogy ott sikerült végre legyőznünk a Szovjetuniót, visszaszerezni a nemzeti függetlenséget, és egy szabad demokratikus országgá válni. Én biztos erről beszélnék a diákoknak. Köszönöm szépen. Ki szeretne a következő lenni? Én ugyanarról beszélnék, mint a Marcsi. Azt nem mondanám, hogy legyőztük a Szovjetuniót. Én tartom magam ahhoz, amit most már 20 évet csinálok, semmilyen előadást nem vállalok, mert borzasztó rossz előadó vagyok. Ha valami gondolatom erről van, akkor azt leírom. Fantasztikus, köszönöm szépen. És az egyik legkedvesebb kérdés számomra most következik. Hosszasan fogok utána beszélni, hogy végig lehessen gondolni, hogy mit válaszolnának, mert az előzőkön még laza felvezetés volt a következőhöz képest. Így lassan a beszélgetés utolsó harmadához közeledve kérdezem, mit tanulhat egymástól a jobb és baloldal Magyarországon? Na akkor addig, amíg gondolkoznak a résztvevők, addig sóhajtanak is, addig ilyen házi feladat a szembenülőknek, hogy az irodakukac.ttl.hu címre szeretettel várjuk a résztvevők megoldásait. Mit tanulhat a jobb és baloldal egymástól Magyarországon? Akár külön konferencia téma is lehetne. Azért beszéltem ennyit, hogy a válaszok elkészüljenek, Mária. Természetes, hogy a kettő együtt van. Tehát azokat a szempontokat, amiket a baloldal felvet, azokat a szempontokat is figyelembe kell venni az ember, még akkor is, ha nem így gondolja, vagy nem ért hozzá, vagy nem ért vele egyet, akkor is megismeri, végig gondolja, és segíti a saját gondolatmenetének a jobb megértéséhez. Mindig fontos az, hogy legyenek olyan kritikai pontok, amelyek pontosabb és korrektebb megfogalmazáshoz vezetik az embereket. Tehát híve vagyok annak, hogy több szempontból közelítsünk meg egy kérdést. Még akkor is, hogyha az embernek az alapvető értékrendjébe azért csak bizonyos szegmensei kapnak helyet. De mondjuk van egy par excellence történész, aki baloldali és élete végéig kommunista volt, és a munkáit, még a legkisebb eszéit is mindig elolvasom, az a Hobsbawm, mert nagyon jó történész, és mert mindig vannak olyan meglátásai és olyan gondolatai, amelyek inspirálnak. Tehát inspiráló erővel bír egy jó történész, akármilyen mentalitású, akármilyen gondolkodású. Tehát én a sokféle megközelítés híve vagyok. Válaszolni fogok a kérdésre, de én azt gondolom, hogy a magyar hallatszik ez? A magyar gondolkodásban van egy ilyen opozíciós, és ez nem két évtizedes hagyomány, hanem szerintem több évszázados egy ilyen opozíciós, hogy mindig ellent akarunk mondani. Két olyan műsorra, most nem történészi műsorra hívnám föl a figyelmet, ami a magyar médiából, jaj Istenem, mondom, minden hiányzik, de ez aztán nagyon. Két angol, most már az interneten önök is bele tudnak hallgatni, az egyik a vasárnap délet az Andrew Marr-nak a politikai műsora, hogy a másik pedig a Dimblebee-nek a Question Time-ra csütörtökön este, ahol ugye van egy közönség, mármint ez utóbbinak, és akkor mindenféle szakértők összeülnek, és az az őrült nagy különbség, én legalábbis azt vettem észre az ilyen angol típusú, vagy brit típusú gondolkodásban, hogy egyrészt odafigyelnek, és nem értenek egyet, de odafigyelnek egymásra. Ez nagyon-nagyon hiányzik minden szinten Magyarországon a közgondolkodásból. Na most én, és akkor nem akarom megkerülni a választ, ez abszolút hiányzik, és itt az én elmúlt 20-25 évenben azt tapasztaltam, hogy a szekértábor logika az nem gyengül, hanem erősödik, és ez nagy-nagy tragédiához fog előbb-utóbb
tovább vezetni. Ezt mind a két oldalnak éppen ideje lenne már fölismerni, hogy ebben mind a kettőt. De nem akarom megkerülni. Én szerintem a idézőjelbe a magyar jobboldalnak szociális érzékenységet kellene tanulni a baloldaltól, ha lenne ilyen baloldal, de nincsen. Várj. Visszamenőleg is, előre is szociális érzékenységet szerintem ez lenne a legfontosabb. A jobb oldalnak meg egy dolgot kellene szerintem nagyon mélyen átgondolni, nevezetesen az emberi társadalom hierarchizáltságának a felrúgása milyen következményekkel jár. Sok minden mást, mert ugye abból a székből, ahol én ülök, még sorolni tudnám különösen arra felé, a Gyuri felé, de ezt néha neki el is szoktam mondani, nem is akarom mondani, mert egy az egy ide, egy oda. Én ezt a kettőt tartanám a legfontosabbnak. Pontosan kedvéért ezt a bal oldal számára a jelöltet, mert véletlenül jobb oldalról beszéltél, hogyha segíthetnek. Semmi baj. Csak a sportszerűségemet szerettem volna jelezni. Hogy a kérdésnek a nehezebbik részével kezdjem, tehát amire tényleg válaszolni kell, szerintem minden normális politikai irányzat igyekszik tanulni a másiktól. Magyarországon ez a gyakorlat, Kis János egy egész hatalmas eszét írt erről, aki úgy gondolja, hogy 1918 óta valójában a magyar nemzet sorsát a jobb oldal és a bal oldal áldatlan küzdelme határozza meg. Mondhatnánk gonoszul liberális pozícióból igazságot oszt a két rossz véglet küzdelme, milyen eredményekhez vezetett a 20. század, de ennek ellenére mégiscsak alapvetően megfontolni javaslom ezt az eszét, mert egyrészt egy komoly intellektuális teljesítmény, másrészt azért, mert sok megfontolásra érdemes dolog van benne. Ma Magyarországon nem ez a praxis, a rosszat tanulják el egymástól ezek a nagy irányzatok. Én ha a baloldal nevében beszélhetek, akkor biztos azt a János által elmondott rendet, miszerint a baloldal megbontja a dolgok természetes rendjét, nem fogadnám el. De az biztos, hogy elfogadnám ezen belül, hogy vannak a konzervatív gondolkodásnak olyan elemei, így például a nemzeti elem, amely a baloldal számára nagyon sok minden feladatot ad. És nem azért, mert hogy van most egy ilyen nemzeti kurzus, hanem azért, mert igenis a nemzetre ebben a modern világban is továbbra is szükség van. És ezt a baloldalnak föl kell tudnia mérni. Történtek ilyen irányú lépések, nyilvánvalóan ezek nem jönnek át. De ha mindig mind a két irányzat mindig arra mutat, a másik bűneire mutat, akkor mindig önigazolva érezheti magát. Most pedig azért élünk itt demokráciában a világban, hogy ne csak azzal legyünk elfoglalva, hogy önigazoljunk, és másokat pedig de önigazoljunk, de legitimáljunk, hanem azzal vagyunk elfoglalva, hogy végre egy új programot kellene adni. Ma erről nincs szó. Ma nincs senkinek se érvényes képe Magyarország jövőjéről. Se a jobb oldalnak, se a liberális verziónak, se a baloldalnak. És ehelyett a történelmen gyilkoljuk egymást. Ez az igazi kérdés. Túl van terhelve ebből a szempontból a történelme. Vannak olyan intézmények, amelyeknek az a feladata, hogy folyamatosan nyitva tartsák a társadalom sebeit. Folyamat azért, hogy az antikommunista narrációt 23 évvel, vagy most már 25 évvel a rendszerváltás után is fönn tudják tartani. Röhögtünk a 60-as, 70-es években, amikor a Kádár rendszerre, még a kispolgári jelenségekre, mint a múlt maradványaira mutattak rá. Itt ma akkor is folyik a kommunisták elleni áldás küzdelem, amikor már nincsenek. Át kéne hangolni a jövőre a gondolkodásunkat. Tiszteletbe kellene, ez a történelmnek is sokat segítene, mert sokat segíthetnénk a reális nemzeti önismeretünkben, ahhoz annak érdekében, hogy a jövő problémáival tudjunk végre foglalkozni. Két dolgot is szeretnék mondani. Egyrészt
70 évvel a második világháború után még mindig folyik az antifasiszta harca baloldal részéről, tehát nem tudom, hogy az antikommunista harccal mi a probléma, amikor még csak 25 év van, de nem ez a lényegi mondani valóm, hanem az, hogy itt többször elhangzott, hogy milyen áldázul ketté van osztva a magyar társadalom és szekértáborok, így meg úgy. Hát mindenhol ez van. Hát Franciaországban két nemzetről beszélnek. Egy államban. Hát Amerikában se nagyon van átjárás a két tábor között. Nagy-Britanniában is szigorúan meg van különböztetve a két tábor. Tehát mindenhol ez van, és ez jó. Ez jó, mert mindegyik ad olyan érvrendszert és olyan gondolatokat, amely között az állampolgár, ha érdeklődik, tud választani. Én azt hiszem, hogy semmivel nem nagyobb ez a megosztottság Magyarországon, mint bárhol máshol. És Németországban is megvan, csak azok túl konformisták, és annyira nehezen artikulálnak mindent, ami éppen nem a politikailag korrektnek felel meg, hogy nagyon mélyre kell ásni, amíg az kijön. De a többi országban ez mindenhol megvan, és akkor nem beszéltem még a románokról, és a többiekről itt a térségünkben. Köszönöm. Mária utolsó mondatai vezetnek át a záró kérdésemhez, de mielőtt ezt fölteszem, még a beszélgetés vége előtt kell azt elmondanom, amit akár a legelején elmondhattam volna. Nagyon köszönöm, és nem tudom eléggé hangsúlyozni, hogy mennyire köszönöm a beszélgetés résztvevőinek, hogy vállalták azt, hogy most ide ülnek mellém, és hogy részesei lehetünk most ennek a vitának, ennek az együtt gondolkodásnak. Kilépte talán moderátori szerepemből, de nem biztos. Én azt gondolom, hogy sajnos ma Magyarországon párját ritkítja az ilyenfajta eszmecsere. És azt gondolom, hogy óriási szükségünk lenne rá. A Történelem Tanárok Egylete hosszú évek óta próbálja elindítani a társadalmi közbeszédet, együttgondolkodást. Több éve indítottuk az Egyezünk ki a múlttal programunkat, szintén hasonló indítatásból. A következő és egyben záró kérdésem az nagyon egyszerű. Hogyan kéne folytatni a mai beszélgetést a részvevők szerint? Hogyan tovább? Amennyiben egyetértenek azzal, hogy erre van az előre, hogy ez az út vezet minket tovább, hogy vitatkozzunk azokkal is, akik másként látnak egyes kérdéseket, nem csupán azokkal beszélgessünk, akik ugyanúgy, mint mi. Illetve ha esetleg még bármi marad bennük, amit én galádul nem kérdeztem meg, akkor ezt is most itt a végén a zárókörben elmondhatják. Máriát láttam. Mi nálunk a terrorházamúzeumban minden konferencián mindig mindenféle véleményt képviselő előadót meghívunk, és mindig el is jönnek, és mindig ott vannak. Ahogy a mai műsor, vagy a mai programot pedig szerintem a közönség kérdéseivel kéne folytatni. Egyet értek. Azt gondolom, hogy Marcsiknak el kéne mennie Orbán Viktorhoz, és végre ki kéne harcolnia, hogy a alternatív történelmi műhelyek is kapjanak állami támogatást, és ne csak a terrorháza. Egyszer az életben szolidaritást kellene mutatni azzal az átkos előző 8 évvel, a 3 évvel ezelőtt, amikor ő, az is az ő intézményeit folyamatosan ez az átkos szocialista liberális kormány finanszírozta. Ő egy szó nélkül hagyja, hogy mi egy vasat ne kapjunk állami támogatást. Tehát ahhoz, hogy kellően tudjuk folytatni a beszélgetést, az kell, hogy a politika történet túlélje a következő 4 évet is, mondjuk, vagy a 3-at, amiben nem vagyunk biztosak, bár eddig is kitartottunk. Tehát az a helyzet, hogy ehhez reagáljál, örülök, ha végre egyszer nyilvánosan megszólalsz ebben a témában. De nem, voltak tárgyalások Hiller miniszter úrral abba az irányba, hogy a mi intézetünk az elmúlt 8 évben is kapjon pénzeket, ez nem történt meg,
nem történt meg, nem kaptunk, csak a múzeum fenntartására kaptunk pénzt az elmúlt 8 évben. És a Gyuri nem is volt nagyon támogató ezekben a tárgyalásokban, amit miniszter úrral folytatta. A miniszter úr sokkal támogatóbb volt egyébként. És hogy mikor megyek Orbán Viktorhoz, az meg magánügy. És hogy milyen témában. De jó, hogy nincs intézetem. Azt szeretném javasolni, hogy ez a kérdésekre térjünk. Köszönöm szépen. Én biztos voltam benne, hogy erre a témára egy önálló konferenciát szervezhettünk volna. Csupán a konferenciánk hagyományai ezt lehetetlenné tették, a most őszi konferenciánk hagyománya, hogy kizárólag erre az egyébként nagyon-nagyon fontos témára fordítsuk a tekintetünket. Sikerült kiprovokálni belőlem azt, hogy a legjobb hagyományainkhoz térjünk vissza, amire kimondottan az időhiány miatt nem, amit csak az időhiány miatt nem tettünk volna meg, hogy a közönségben ülők is hozzászólhassanak. Az idő haladta miatt azt tudom mondani, hogy 3 kérdésre a közönségnek van lehetősége, és utána a résztvevők válaszolhatnak. Azért 3-ra, mert 3 résztvevője van rajtam kívül a beszélgetésnek. Előbb hangozzanak el a kérdések, és utána egybe a válaszok. Azt kérem, hogy a közönségben megszólalók kérdezzenek, és röviden fejtsék ki a véleményüket. Nézem tehát, hogy van-e jelentkező kérdésekre. Egyet látok? Igen? Gyurgyák Jánoshoz intézném. Nagyon sommásan intézte el a bal és jobb oldalt. Ezen a fórumon értető. De nekem olyan érzésem van, hogy ez nem magyar jelenség, ez világjelenség. Ha ezzel kapcsolatban kommentálna, megköszönöm. Köszönöm. Van-e még kérdés? Schmidt Máriától kérdezném, mit értett azon, hogy a németek túlságosan is konformisták? Köszönöm, és akkor egy 3. kérdésre is lehetőség van, hogyha szeretné valaki. Én mindenkitől kérdezném, hogy analógia szerint, hogy van-e jobboldali és baloldali történet tanítás a véleményük szerint, mondjuk demokratikus viszonyok között. Köszönöm szépen. És akkor most következik ezek szerint a zárókör utáni zárókör. Ki szeretné kezdeni? Az első kérdésre nyilván itt nagyon le kellett egyszerűsítenem azt, amit nem szabadna leegyszerűsíteni, ezért nem szeretek ilyen helyekre járni, hogy mondjak egy nem éppen szimpatikus mondatot is. Azt gondolom, hogy igen, ezek hagyományok, és ezeknek nagyon meghatározó gondolkodás, tehát inkább az alul, a fölül, tehát dihotómiában voltak ezek elképzelve még Angliában is, meg másutt is. Na most ezek teljesen nem törtek szét, mert még mindig azt gondolom, hogy maradt valamiféle mag, nem feltétlenül a politikában, de talán még ott is, valamiféle amit nagyon nehéz lenne egyértelműen megfogalmazni, és nyilván nagyon hosszasan kéne mondanom, hogy én mire gondolok, valamilyen mentalitás típusú, hogy inkább azt gondolom, hogyha valakivel beszélgetek, hogy inkább jobboldalinak nevezném, vagy inkább baloldalinak, ezért én nagyon-nagyon óvatos vagyok ezzel. Nem is nagyon használom, csak kényszerből, tehát én szerintem a régi ideológiák, tehát hogy az 5 nagy ideológiai szerinti gondolkodás is már egy nagyon nagy leegyszerűsítés, és az is töredezett, de az még mindig egy kicsit jobban leírja azt, amit a világról gondolhatunk. Hogy ez egyébként hova fog vezetni, és ugye ez az egész globalizáció azt így keresztül vágta ezt az egészet, és olyanokat, mivel ez az igazi világjelenség, olyan, mint a könyvfelt találása. Ez keresztül vág mindent, és olyanokat hoz össze, akiről egyébként el nem tudtuk volna képzelni, hogy összejönnek valaha valamilyen gondolatmódon. Hogy ez hova fog vezetni, az nyilván egy másik konferencia témája lehetne. A Németországgal kapcsolatban arra akartam utalni, és persze ez egy nagyon sommás, meg egy szóba ezt nem lehet elmondani,
hogy Németországban gyakorlatilag hiányoznak a politikai viták is, hiányoznak az intellektuális viták is, mindenki idomul, és senki nem mer a kánontól eltérni. Én nagyon gyakran veszek részt Németországban konferenciákon és vitákon, és ott ilyen nyílt beszélgetés, mondjuk, mint ami nálunk van, az elképzelhetetlen. Tehát ott nem lehet olyanokat a történelemről olyan szabadon beszélni például, mint nálunk. Mert egyszerűen a német közgondolkodás meg van félemlítve, és egyszerűen nem mer véleményeket kifejteni. Például, hogy egy példával érzékeltessem, Berlinben egy konferencián második világháborúval kapcsolatban azt a kijelentést kockáztattam meg, hogy Franciaország elvesztette a második világháborút, és csak majd a De Gaulle-nak a szereplése és a fellépése volt az, ami hát őt a nagyhatalmaknak a döntése alapján a győztesek közé engedték, és a német professzorok azt mondták, hogy ilyet nem lehet mondani, hogy Franciaország elvesztette a második világháború, tehát ez még 20 évig egyáltalán náluk nem fordulhat elő, hogy valaki ilyet mondjon. Ami engem döbbenettel töltött el, mert hát azért a ténykérdés, hogy a József Attilára visszautaljak, a vonatra, meg az öngyilkosságra, tehát az, hogy kikapott a második világháború, ez ténykérdés, hát ezen nincs mit szépíteni. Csak azt akarom mondani, hogy ilyen rossz a szellemi közeg Németországban, nagyon-nagyon kevéssé inspiratív. Hogy legyen-e jobboldali és baloldali történetírás, erre ugyanaz a vélem, illetve történettanítás, elnézést, a konzekvens vagyok is, próbálok az lenni, azt mondani, hogy én nem szeretném, ha lenne ilyen tisztességes történettanítás, az kellene, ami egy reális nemzeti önismeretet tesz lehetővé. Amiben benne van, hogy a különböző irányzatok a verziói az adott történelmi kihívásokra megismertetve vannak a diákokkal, és körülbelül mégiscsak van a történettudománynak az éppen érvényes állásfoglalásának egy valami fajta hatása arra, hogy mit tanítanak önök a diákoknak. Azt hiszem, nagyjából ebben nevezném a maximumot, amennyiben a történelmet leegyszerűsítjük erre a részre. Tehát arra, ami a ma politizálása, vagy a ma tájékozódása szempontjából, politikai tájékozódása szempontjából fontos. Amennyiben a történelmet mégiscsak vissza az egészében nézzük, akkor meg hát persze elég tragikusnak tartanám, hogyha a korai feudalizmus történetét is jobboldali-baloldali alapon próbálna bárki tanítani. Azt szeretném mondani, hogy egy államban, egy nemzeti közösségben a legfontosabb szereplők a történelem tanárok. Mert ők adják meg a közösségnek az identitását, azokat a közös szimbólumokat, azokat a közös orientációs pontokat és azokat a közös jelképeket, amelyek orientálják a fiatalokat és befolyásolják a gondolkodásukat. Tehát én szerintem ez az egyik legfontosabb feladata egy államnak, hogy mi az az anyag, mi az a történelem anyag, milyenek a történelem tanárok, és hogy tanítják a történelmet. Tehát önöknek nagyon-nagyon szép a feladata, és nagyon nagy a felelősségük. Úgyhogy jó munkát kívánok! Köszönöm szépen! Ezt a mindenkori kormányok figyelmébe ajánlom, ezt az utolsó mondatot. Különös tekintettel a pénzügyminiszterekre. A mai beszélgetést még egyszer nagyon köszönöm a résztvevőknek. Én időnként azt érzem, hogy így együtt, közösen talán csináltunk valamit. Én a mai nap előtt azt gondoltam, hogy ha ez a beszélgetés megvalósul, akkor egy nagyon-nagyon fontos dolog történik. El kell mondjam, hogy tévedtem. Ennél szerintem sokkal fontosabb dolog történt, mint amit én előre remélni mertem. A mai beszélgetés előtt, nem előtt, elején Máriai Pengel Pált említette. János volt? Bocsánatot kérek, János Engel Pált említette. De talán bármelyikünk említhette volna. Pali sok évvel ezelőtt a konferenciánk bevezető előadását tartotta. Úgy gondoltuk közfelkiáltással, hogy ott és akkor ő az a történész, aki vitán felül
egy olyan egyéniség, és egy olyan kiváló ember, és egy olyan kiváló történész, akinél senki sem tisztelhet meg minket jobban azzal, hogy a konferenciánkon elsőként ő beszél. És ráadásul ő annak a szellemében dolgozott, amiről mi itt beszélgetünk. Úgyhogy így utólag talán az ő tiszteletére is tarthattuk, akár az ő tiszteletére is tarthattuk, de itt be lehet helyettesíteni. Kínálom a plurális Magyarországon, kinek-kinek, olyan történésszel, olyan szereplővel, akinek ő ezt helyesnek tartja, az együtt gondolkodás fontosságát lényegesnek tekintő történész szerepét. Tehát azt gondolom, hogy akár az ő tiszteletére is rendezhetük ezt a mai beszélgetést. Köszönöm még egyszer mindenkinek a részvételt, és egy gyors helycserével Szalka László előadása következik, akinek ezúttal külön nagyon köszönöm, hogy lehetővé tette ezt a cserét.